A koronavírus járvány egyik leginkább érintett ágazata a szórakoztatóipar. Világszerte maradnak el koncertek és előadások, az előadók csak szigorú előírások mellett találkozhatnak a közönséggel. Kereszes Ildikó énekesnő arról beszélt az M1-nek, hogy neki hirtelen rengeteg ideje szabadult fel a vírus miatt, és tavasz óta teljesen megváltozott az élete. Elmondása szerint számára már nélkülözhetetlen kiegészítő lett a maszk, már csak azért is, mert véleménye szerint ebben a helyzetben nem csak magunkat, hanem másokat is veszélyeztethetünk. Én nagyon jól viseltem a járványt, tudom, egy kicsit morbid, de én az elmúlt 30 évemben nem pihentem annyit, mint amennyit most, és egyébként magamtól sosem engedtem volna meg magamnak, és tavaly nekem már kezdett rámenni az egészségemre, tehát volt több olyan koncert, ahol orvost kellett hívni, sőt volt ahonnan szinte a mentővitel, úgyhogy én nem bírtam volna magamnak megállt parancsolni, így aztán az élet ezt megtette tulajdonképpen, és nagyon, nagyon jól esett, és nagyon jól jött az első két hónap mondjuk, vagy első három hónapig azt mondom. Nagyon sok mindent tudtam rendszerezni magam körül, amire soha nem volt időm, vagy ha lett volna egy pici, akkor már erőm nem volt hozzá. Rengeteget olvastam, rengeteg filmet néztem, tehát egyszerűen nagyon-nagyon jó volt. A másik része, nyilván az a negatív része, rengeteg dolog maradt el ebben az évben részemről is. Nagy koncertek, külföldi turné, végignéztem azt, ahogy zenésztársaim tényleg úgymond az éhhalál küszöbén tengenek, lengenek, sőt volt, aki haza kellett, hogy költözön a szüleihez vidékre, mert egyszerűen valaki hiába van benne mondjuk 5 jól menő produkcióba, ha egyik sem működik, akkor nyilván nem működik. Nagyon nehéz már most már a színházban is, hogy nem láttam a kollégáimat már nem tudom mióta. Most, hogy valamennyire elindult az élet, emiatt jobban be is durrant a vírus nyilván. Emiatt most már én mondtam le színházi előadásokat, ahol szinte testi közelségben vagyok a kollégáimmal, amit szintén nagyon bánok, de egyszerűen félek, hogy így mondjam. Nyilván normális módon félek, tehát nem pánikolok nap, mint nap, de ha mondjuk belegondolok abba, hogy az édesanyám 81 éves, és az egyedüli gyenge pontja az a tüdeje, pont, ahol támad ez a vírus, én nem engedhetem meg magamnak azt, hogy az ő életét veszélybe sodorjam, úgyhogy mindent megpróbálok megcsinálni neki, bár ő elég mozgékony, és nagyon nehéz őt a lakásban tartani. Most már abból is elegem van, hogy nem tudok utazni, mert ugye most ráérnek úgymond, mivel nincs nagyon munka, ezért utaznék, hogy akkor legalább kiéljem ezt a szenvedélyemet, hogy úgy mondjam. Ugye ezt sem tehetem. Az, hogy 8 hónapja nem voltam otthon Erdélyben a családomnak a másik részénél, ez nagyon rosszul érint most már. Hiányoznak a rajongók, hiányzik a közönség, hiányzik a családom, hiányoznak a barátaim. Nyilván a zenekarommal találkozgatunk, mert azért volt egy-két koncert, most is talán van. A legborzalmasabb az egész, hogy nem lehet tervezni. Tehát hiába tervezünk, egyszerűen nem tudjuk, hogy az megtörténik. Tehát, hogy ha ma mondjuk be van írva a naptáron, vagy jövő heti koncert, akkor nem tudom, hogy az valóban megvalósul-e. Mert lehet, hogy a szervező lemondja azon a héten, vagy nehogy Isten a zenekarban lesz valaki, nehogy Isten pozitív, és akkor mi mondjuk le. Tehát egyszerűen ez a legszörnyűbb, hogy nem lehet semmit sem tervezni, és próbálom magamat ezen nem frusztrálni, hanem elfogadni ezt a szituációt most, hogy ez egy ilyen szituáció, és nem jobban még megnehezíteni a saját életemet, meg a szeretteim életét. Pánikolni nem pánikolok, mert az senkinek sem jó. Való igaz, hogy még a tornász múltamból megmaradt egy ilyen fegyelmezettség, hogy így mondja, még akkor is, hogyha mondjuk a show business pont nem erről szól. Amit én tudok a saját környezetemben tenni, az, hogy nyilván viselek maszkot a legtöbb helyen, ahol lehet. Nem igazán megyek emberek közé, csak akkor, hogyha nagyon muszáj, vagy ha már csak azt érzem, hogy tényleg megbolondulok. Nyilván nem győzzük mi sem hangsúlyozni, hogy valahogy ebben a szituációban az önzőséget, meg az egót azért félre kéne tenni, mert tényleg egymást is veszélyeztetjük, és a senkinek sem jó.